Üdvözöllek újra, kedves barátaim, a csatornámon. A csatorna, ahol történelem és sok más dolog fellelhető. Ugyebár már 2 részben foglalkoztam az erdélyi forradalommal, tehát az 1848-as forradalommal és annak a hatásairól Erdélyben. Ma a 3. résszel folytatjuk ezt. Tehát a 3. rész, Erdély, a szabadságharc és a forradalom idején. Ugyanis itt Erdélyben ellenforradalom és polgárháború kezdte felemészteni Erdélyt. Az ellenségeskedések kezdete és a naszódi határőrezred lázadása. Ez a következő bekezdés. Urban alezredes, a naszódi román határőrezred parancsnoka augusztusban Bécsben járt. Megkapta a szükséges utasításokat, hogy a megfelelő pillanatban nyíltan lépjen fel a magyar kormánnyal szemben. Tehát annyit érdemes megemlíteni, hogy mindenki tudja, hogy az 1848-as forradalom miről szólt, ugyebár, és ennek ellensúlyozásaképpen Bécs mindent elkövetett, hogy gyengítse Magyarországot, gyengítse a magyar szabadságharc törekvéseit. Tehát Bécsből hazafelé jövet Urbán alezredes, Szebenben útba is ejtette Puckner tábornokot, akinek hasonló utasításokat hozhatott. Hogy a magyar kormány elleni fellépést mennyire összehangolták, még időpont is megegyezett, mikor Erdélyben Urbán Magyarországon Jellasics fegyverrel fordult a magyar kormány ellen. Szeptember 11-én Jellasics és 13-án Urbán. Urbán alezredes arra biztatta az erdélyi parasztságot, hogy ne engedelmeskedjen a pesti kormány által elrendelt sorozásnak. Viszont jelenkezzenek csoportosan is egész falvak nála Naszódon, hogy felesküdjenek a császárra. Hát volt is hatása a korábbi suttogó, most már nyíltan magyar ellenes és császárpárti propagandának, mert a falvak sokasága tagadta meg az újonc összeírást, a fiatalok inkább az erdőkbe húzódtak el, vagy sok helyen a falusiak összecsaptak az összeírást végző hivatalnokokat kísérő katonasággal. Szeptember 13-án Naszódon tartott ezredgyűlésem, idézet, az ezred függetlennek nyilvánítja magát a magyar minisztériumtól. Idézet vége. A továbbiakban az unió megsemmisítését kéri, és a magyar nemzetőrség lefegyverzését. Felajánlja fegyvereit, úgymond a birodalom épségének fenntartására. A továbbiakban Urbán a falvakat sorra feleskedte a császárra, s nekik erről úgymond sasos, vagyis Habsburg címeres elismervényt adott. Részben fel is fegyverezte őket, illetve megígérte felfegyverzésüket. A hatás nem késett, már szeptember végén felléptek a feleskedett falusiak, a magyarok, főleg nemesek, református papok, tisztségviselők, majd általában a magyarok ellen. Elfogták, megverték,
megalázták őket, és sokat közülük Naszódra hurcoltak. Az udvarházakat feldúlták, kirabolták. Így még Veselényi Zsibói kastélyát is. Előbb Kővárvidék, Belső-Szolnok és Közép-Szolnok vármegyékben kezdődött a lázadás-dúlás. Majd Erdély teljes középső részén egészen a Mezőségig. A felbújtatott lázadók elől a magyar nemesek vidékről a nagyobb, megerősített városokba próbáltak menekülni. A vármegyék és a városok magyar vezetése igyekezett nemzetőrséget szervezni és előkészíteni az önvédelmet. Aztán szeptemberben Balázsfalván román nagygyűlés volt. Ezzel el is indult a polgárháború Erdélyben. Míg Észak-Erdélyben Urbán alezredesnek alárendelte magát a románság, például csak szeptemberben több mint 500 falut esketett fel a császárra. Addig a szebeni székhelyű Román Nemzeti Bizottság együttműködött a szászok vezetőivel és Puchner császári tábornokkal, de nem rendelődtek alá annyira a hadvezetésnek. Önálló elképzelésük megvalósítására Balázsfalvára hívtak össze szeptember második felében fegyveres román népgyűlést, ahová a román vezetőkön kívül megérkeztek a másik román határőrezred, az orláti, így nevezték, küldöttei is. A Balázsfalvi gyűlés legfőbb vezetője Börnuciu volt. A katonai vezető pedig a már jól ismert Ávram Jánkó. A népgyűlésen megjelent Vaj királyi biztos is, és megígérte a román sérelmek orvoslását. De ennek nem sok hatása volt. Sőt, ellenkezőleg. Megkezdődött a román fegyveres erő felállítása és a román közigazgatás kiépítése Erdélyben. Úgy tervezték, hogy romai mintára 15 légiót állítanak fel. Ez összesen majdnem 200 000 embert jelentett, pontosabban 195 000 fős létszám. Szintén 15 prefektúrát, vagyis megyét, minden prefektúra élén prefektussal. Október 12-ére kitűzték a román népfelkelés kezdetét. A népgyűlés érvénytelenné nyilvánította az uniót. Kiterjesztette Erdélyre az osztrák alkotmányt. S Balázsfalva főterén nyilvánosan elégették a magyar alkotmány egy példányát s a pesti kormány rendeleteit. Jelképesen is kifejezték ezzel a magyarokkal való szakítást. A szebeni szászok és a katonai parancsnokság támogatta a románok mozgalmát és szervezkedését. Fegyvereket adtak nekik, és ígéretet további fegyverekre. Emellett egyeztettek a következő katonai lépésekről is. A román prefektusok közül többen is birtokukba vették a tartományukat, ahol megkezdték az emberek mozgósítását és felfegyverzését. Közülük a legjelentősebb térséget, a teljes havasi vidéket, az erdélyi Szigethegységet. Ezt Ávram Jánkó kapta. Miközben a románok a császári hadvezetés tudatával fegyverkeztek és készülődtek, Puchner tábornok is megkezdte összevonni csapatait főleg Szászföldre és lefegyverezni a magyar nemzetőrségeket. Október közepén már javában dúlt a román népfelkelő, népirtó akciója a magyarok ellen. Már nem csupán a vidéki udvarházak lakóit üldözték, hanem a hónap második felében már magyar településeket, városokat is fenyegettek. Ebben főszerepet játszott az is, hogy október 18-án
Puckner tábornok kihirdette a hadiállapotot Erdélyben, és a magyarokat teljes, feltétel nélküli behódolásra szólította fel. A lefegyverzés már régen megkezdődött, s Urbán is a rendelkezésére álló erőkkel észak-nyugatról nyomult a mezőségen át Szászrégen és Marosvásárhely felé. Látva az erdélyi történéseket, meg kellett rendezni egy nemzeti gyűlést, aminek végül is a Székely Nemzeti Gyűlés néven Agyagfalván lett megrendezve október 16-án. Tehát október 16-ára Agyagfalvára összehívták a Székely Nemzetgyűlést. Az összehívásban, szervezésben és az ott hozott döntések hozatalában vezető szerepe volt Berzencei László kormánybiztosnak, akit Kossuth bízott meg azzal, hogy megszervezze a székely haderőt. A népgyűlés célja 3-as. Először is egy székely ideiglenes kormány alakítása, amely alávetné magát az erdélyi királyi biztosnak. Másodszor a székely katonai tábor szervezése. Harmadszor a régi székely szabadságjogok visszaszerzése. A Székely Nemzetgyűlésen úgy 60-70 ezer fő vett részt fegyveresen. Smiko Imre, a gubernium ideiglenes elnöke vezette a gyűlést, illetve a már említett Berzencei. A népgyűlés felhívást fogadott el a szász és román testvérekhez címmel, amelyben békés szándékukat fejezték ki. Erre azért is volt szükség, mert a magyarok ellen úszító szász, osztrák és román vezetők a székelyekkel riogatták az erdélyi románokat. Még kimondták a székelyek közötti jogegyenlőséget is, a székely határőrség elszakadását az osztrák katonai parancsnokságtól és a magyar kormány irányítása alá helyezését. És a székelyek felesküdtek a magyar kormányra és a magyar alkotmányra. A gyűlés második napján döntöttek a katonai táborá alakulásról, ebben szerepet játszottak Erdély belsejéből érkező polgárháborús hírek és magyar ellenes tettek. Viszont a székely katonai tábornak még 10-ét se tették ki a képzett katonák. A határőrök és a többiek fegyverzete is hiányos volt. Ennek ellenére a székely tábor október 24-én elindult Marosvásárhely felé. Visszafoglalta Urbán Aledredes csapataitól Szászrégent, de november elején a székelyeket szétszórták a Szebenből küldött, tüzérséggel is felszerelt újabb császári csapatok. Rövidesen a császári katonaság elfoglalta Székelyföld nagyobb részét, csak 3 széken volt eredményes a székely önvédelem és ellenállás. Ezután következett a polgárháború legvéresebb időszaka. Október végén és novemberben volt az erdélyi polgárháború, mint mondtam, legvéresebb időszaka. Puckner tudatosan a román népfelkelőket rendelte ki a magyar nemzetőségek lefegyverzésére. A népfelkelők szabályszerűen megostromolták, kirabolták a magyar városokat. És köztük elsősorban a bányavárosokat, amelyek jelentős magyar lakossággal rendelkeztek, mint például Zlatna és mások, valamint Gyulafehérvárt és más településeket. A lefegyverzett nemzetőrökön, polgári személyeken, öregeken és nőkön elkövetett példátlan kegyetlenkedéseket semmi nem indokolta. Például a vétlen magyar polgári áldozatok száma csak ezekben a hetekben néhány ezer fő volt. Ahol jelentősebb nemzetőri vagy magyar katonai erővel ütköztek, ott visszavonultak, a
semmiféle katonai fegyelemmel nem rendelkező népfelkelők. Közben a császári haderő sem tétlenkedett. Kihasználták a magyar államszervezet működési zavarait, a népfelkelés hatását és sorra foglalta el a nagyobb városokat, amelyekkel a román népfelkelők nem bírtak. November közepén elesett még Kolozsvár is. A magyar forradalom erői csak 3 széken dacoltak a császári túrelővel. Tehát ennek a harmadik résznek röviden az összefoglalására az lenne, hogy Erdélyben 1848 őszig csak a román nemzeti mozgalom szegült ellen a forradalmi hatóságoknak. A császári katonaság csak bátorítóan szemlélte addig az eseményeket. Bécs utasítására szeptemberben Urbán alezredes is nyíltan szembefordult a magyar kormánnyal. És októbertől már a főparancsnok Puckner is. Miközben a román népfelkelőket általánosan a magyarok ellen úszították, vezényelték. Az agyagfalvi nagy gyűlést követően a székely haderő apró sikerek után felbomlott, és elesett Székelyföld nagyobb része is. Majd novemberre szinte teljes Erdély a császáriak kezére jutott. Tehát itt egy újabb fejezete az erdélyi román-magyar, magyar-román úszításnak és megbontásnak. Mindezt azért, hogy egy másik hatalom uralkodjon felettünk. Ennyi a harmadik részről, következik a következő videómban a negyedik, az erdélyi forradalom és az erdélyi szabadságharcról. Köszönöm figyelmeteket, és várlak a következő résszel is. Sziasztok!